Hello, szevasztok, Zoli vagyok, és itt vagyok Bodrog keresztúron, irány Tokaj, és ez volt egy kis őszi kerékpározás a Tarcali tónál. Hát, mit mondjak erre, imádok oda visszamenni. Senki nem volt most késő délután, halálos nyugalom volt a legjobb. És hát erre visszafele jöttem, hogy megnézem ezt a rézsű csúszást, hát brutálisan rossz állapotban van tényleg. Hát vasárnap volt óraállítás, úgyhogy ma már ilyen fél 5 körül lemegy a nap, úgyhogy már sötét lesz utána. Hát igazából most már nem annyira alkalmas a nap kirándulni, túrázni. Bár még el lehet menni, de aki nem akar sötétbe maradni, annak igyekezni kell, mert 5 órakor már sötét van sajnos. Hát igen, ezért nem szeretjük a telet. Igen, lassan Tokaj, és hát ott a messzi rengetegben a korlátok mögött valaki egy kutyussal sétálgat. Ott a semmi közepén, a prérin, tehát ilyen helyen a legjobb a kutyáknak, ahol nyugodtan szaladgálhatnak, és ahogy jobbra nézek, az egyik oszlop úgy látom, hogy elszédült már, hát dől kifele vagy befele inkább. Hát elég csúnyán néz ki, azt meg kell nézni szerintem. Lehetne kimentek? Hát nem tudja. Hát csak a többihez képest elég csúnyán néz ki. Hát bizony olyan szél van, hogy alig lehet menni. A francba. Úgyhogy fel kellett rakjam az első lámpát, mivel hogy már mert hazaérek, sötét lesz. Még csak Tokaj. Jaj. És hát sajnos az útot hátul, ahol mutattam nektek, az végül is csak a faluba fog bemenni, gondolom Bodrog keresztúra. Tehát nem kerékpáros út lesz kifejezetten, de aszfaltút lesz. Úgyhogy ott lehet csapni egy kis kanyart Bodrog keresztúr és Tarcal között. Hát majd meglátjuk jövőre, hogy készül el. Na mindenkinek további szép napot, sziasztok!